Óriási és végtelen hömpölygő lelkesedéssel köszöntök mindenkit. Ez itt, ahol vagyok. Ez a Badwater Basin, ami az Egyesült Államok legmélyebb pontja, 85,5 méterre van tengerszint alatt. És ebben a videóban gyakorlatilag minden, amit láttok, az az Insta360-nal készült, minden, amit hallotok és beszéd, ezt az Insta360 vette fel, és az Insta360 által biztosított Insta360 stúdió szoftver van összevágva, de gyakorlatilag ez egy ilyen demonstrációs videó olyan tekintetben, hogy egy olyan közepesen amatőr, senki házi, mint én, milyen videót tud csinálni akkor az Insta360-nal, hogyha egészen kivételes tájon tudja használni ezt a készüléket.